Két kisgyermekével érkezett Csóka Vera az iskolakezdés előtti ruhabőrzére a Pécsbányai Közösségi Házba. Nekem egy óvodáskorú kislányom van, úgyhogy azért jöttünk, hogy körbenézzünk, és találtunk is már neki néhány atlétát, a kisfiamnak egy kis cipőt. Igazából sokkal több minden van itt, mint amire számítottam. Úgyhogy örülök, hogy eljöttünk és nézegetünk, és találunk érdekes és hasznos dolgokat. Ruhák, cipők, iskolatáskák. A legkisebbektől a középiskolás fiatalokig minden korosztálynak találhattak itt megfelelő öltözetet a családok. Adományba kapta ezeket a közösségi ház, mintegy 30 zsákban, amit a bőrzén továbbadhatott. Kicsit korábbi szakaszában az évnek már kezdtünk kommunikálni erről, azokkal, akik nálunk jártak programokon, hogyha van fölöslegjük könyvből, ruhából, bármiből, amit értékesnek tartanak, és nem szeretnék egyszerűen kidobni, akkor hozzák ide, és mi próbálunk gazdát találni. És ez olyan jól sikerült ez az üzenetünk, hogy tényleg sokan hoztak, és gyerekruhákat, felnőtt ruhákat egyaránt, cipőket, iskolatáska, sok minden érkezett, és amikor már megfelelő mennyiségű volt, akkor gondoltuk, itt az ideje, hogy akkor nyissunk. Tanévkezdő ruhabőrzen éven hirdették meg az eseményt. A felnőttek is vihettek ruhákat. 5 darab fölött azonban 100 forint adományt kértek, amit majd a gyermekprogramjaikhoz szükséges rákcsálnivalók megvásárlására fordítanak a közösségi házban.